50 éven fedeztem fel ezt a tájat, akkor láttam meg először, de akkor egészen más volt. Vízzel teli, csapadékosabb volt az éghajlat is, a vegetáció dúsabb volt, gyönyörű ritka növények virágoztak a fák körül a réteken. Ez ugyan elmúlt az a régi kép, de viszont egy teljesen új arca jelent meg a tájnak. Mint az idők tanulja, 50 éve követem itt a fáknak a sorsát. Szeretem őket. Mint győri lakos, ezt negyed óra alatt elérem itt a Rábcának a területét, és tényleg szebbnél szebb részek vannak. Egyik kedvenc helyem. Ezek bizony ilyen 50 és inkább 100 évhez közeli fák, amik régen nagyon jó állapotban voltak. Sajnos, mivel a víz egyre jobban eltűnik, itt ez a rész is kiszáradt teljesen, azóta ugye pusztulnak a fák. Ez a terület a valaha volt lábvilágnak a szépségéről sokat mesél nekünk, és valami különleges festői szépségük van, legalábbis számomra. És van régebbi felvételem, 50 éve, amikor ez még békaliliommal gyönyörűen tele volt. Nekem egy nagy tanítómesterem, aki filmes volt, úgy hívták, hogy Homoki Nagy István. És ő rengeteg tanácsot adott, hogy igyekezzek ne csak dokumentálni, hanem művészi szintre vinni a felvételeket. Egyik legkedvesebb régi képen a Hortobágyon, amikor téli szállásra vonul a golya. Ugyanígy köd volt, ami egy pillanat alatt fölszállt, ősszel hajtották a gulyát, talán egyik legszebb, legművészibb felvételemnek tekintem azóta is. Ha ilyen technikai fölszereléssel régen tudtam volna fényképezni, mennyivel különb képeket tudott volna az ember csinálni, mint amikor még a lemezes géppel kínlódtunk. Most meglátogatjuk egyik kedvenc öreg fámat, ami itt az idők folyamán már egy kicsit megdőlt, és ezt mindig kihasználom, ezt a helyet arra, hogy egy kicsit pihenjek itt, és hát töprengjek itt a öreg fűzfáknak a sorsán. Annak már alig van egy kis kérge, de mégis teljesen frissen, fiatalosan kihajt, vagy éppen ez a fa, ami alatt itt ülök. Ez is már itten félig eldőlt, a sorsát kezdi beteljesíteni, de még mindig újra kihajt, és a nyári időszakban pedig csodálatos lombokat nevelnek. Volt olyan szakasza itt is a Rábcának régen, hogy végig ilyen hullámtörő fűzfából font vesszősor volt, ami védte. És ez a terület direkt erre volt. És hát azért emellett volt a kosárfonás. Azelőtt én Sárospatakon nőttem fel a Bodrog partján, mindig azt mondom, hogy az volt az otthonom, de 50 év után ez lett az igazi otthonom. Fiatal korban úgy voltam én is, hogy úgy mindent akartam gyorsan, hirtelen, de most már viszont mindenre van időm megfigyelni, dokumentálni, gyűjteni a képeket, és ez egy külön érték. Az is a célom, hogy azt a sok szépséget, amit én is láttam itt az évtizedek alatt, azt egy kicsit elhozzam a közönség részére, hiszen nagyon sokan nem jutnak el erre a helyekre. Sose felejtem el, hogy a nyugdíjazásom napját követő héten elmentem Erdélybe azzal a céllal, hogy 1 hónapig ott maradok. És 2 hónap után jöttem haza, annyira megkapott ott a természet szépsége, és akkor úgy voltam vele, hogy Istenem, hogy miért nem mentem el én ide legalább 10 vagy 20 évvel előbb. A fotózás, ez megmaradt egy gyönyörű szenvedélynek. Hát elbúcsúzom egy rövid kis időre ettől a kedves kis fámtól. Még hosszú évekig kívánok neki egészséget.